Sziasztok! A mai videóban arról fogok egy kicsit beszélni, hogy érdemes a szinteket meghatározni, illetve pár támpontot, hogy miket kell figyelembe venni, hiszen nem olyan egyértelmű a téma, mint aminek elsőre látszik. És ez az épületek összetettségétől függően egészen elmebeteg permutációt is fel tud venni, úgyhogy nézzük is meg. Az Archicad-ben kétféle szintet lehet felvenni, vagyis hát kettő fajtát szoktunk. Az első, amit a Ctrl+7-tel tudtok előhívni, gyakorlatilag a szintbeállítások. Itt a szintmagasságokat tudjátok egyedül beállítani, és nyilván ez alapján fogja az alaprajzainkat is felvenni a program. Viszont van egy másik fajta szintbeállítás, amit viszont a beállítások, tervbeállításai, és van ilyen, hogy referencia szint. Ez is nagy segítség modellezésben, de viszont a program ebbe a verzióba csak 2 referencia szintet enged felvenni, úgyhogy nézzük is meg, hogy melyiket és mikor kell használnunk, hogy jó legyen a tervhez. Első lépés, felvesszük a 0-0-ánkat, amihez az egészet viszonyítani fogjuk. Ez gyakorlat, projekt és minden más függő. Leggyakrabban mi a földszinti padlószintet szoktuk 0-0-ra venni, de a környékünkön az a gyakorlat terjedt el már, nem tudom, 100-200 éve, hogy a bejárat előtti járdasík a 0-0, ami hát egy kicsit nem mindig exakt. Nálunk minden sík, mert az Alföld közepén lakok, ezért megengedhető néha, de ez is már egy kicsit elavult gyakorlat, úgyhogy a földszinti 0-0-át szoktunk, de ez teljesen helyfüggő, hogy hol mi a szokás, és mit szoktak 0-0-ra venni, úgyhogy használjátok azt, amit tanultatok nyugodtan, ez nincs kőbevésve, úgyhogy ami a legpraktikusabb éppen a projekt szempontjából. Akkor van egy másik lehetőség, az Archicad 2 szerkesztési metódust is enged nekünk, hogy melyiket használjuk szintnek. Van egy, amikor a padlószintet vesszük föl a szintsíknak, ez a leggyakrabban használt, viszont az is lehetséges, hogy a teherhordó szerkezet felső síkját vesszük. Ez teljesen projektfüggő, hogy melyiket alkalmazzuk, és mindig azt válasszátok, amelyik a terv során nem fog változni, vagy legkevesebb eséllyel fog változni. Mert utólag szinteket állítani egy kicsit macerás. Érdekes a tető esete, hogyha van egy sík járószintünk, azt érdemes azt felvenni, viszont ha nincs, akkor mi a teherhordó szerkezet felső síkját szoktuk felvenni, mert ez az, ami legkevésbé változik, illetve hát lapos tetőknél ugye a lejtés miatt eleve nem tud a felső síkunk sík lenni, ezért szoktuk a teherhordó szerkezet felső síkját. Tényleg ez ilyen, az dönti el, aki a projektet összeállítja, hogy milyen szint számára a legkényelmesebb, és nyilván gyakorlat is hozza, hogy melyiket tudtok legjobban szerkeszteni. Jó, hát ez ugye, amit Ctrl+7-tel állítunk be, itt azt tudjuk meghatározni. Ugye a szintmagasság az a 2 felvett sík közötti szint, úgyhogy 3.30 is lehet, vagy éppen ami a projektet kívánja. Úgyhogy nyugodtan itt tudjátok felvenni. A referencia szintet akkor érdemes alkalmazni, az a másik, amit mutattam. A beállítások, a referencia szintek. Ezt akkor érdemes felvenni, hogyha nagyon kicsi a szintkülönbség, és egy-egy alaprajzon akarjátok a 2 szintet látni. Ha külön alaprajzon akarjátok a szinteket látni, akkor rendes szintként külön fel kell venni. Erre majd nézzünk példát is.
Tehát az első példánk az egy egyszerű 3 emeletes ház, kis tetővel. Nézzük is meg. Tehát meg kell határoznunk, hogy hol szeretnénk alaprajzot felvenni, és ahhoz képest a szinteket az előzőekben említettek alapján. Az első alaprajzunk itt lesz, és ugye itt lesz az első szintünk. Itt lesz a második szintünk. Így lesz az alaprajzunk. Harmadik szint. Így lesz az alaprajzunk. És a tetőszintre is fel szoktuk venni, mert egy tetőnézetet is mindenképpen szoktunk rajzolni. Tehát itt szintmagasság, amit be kell az archedünkbe állítani, az ez a magasság lesz szinttől szintig. Ugye? Szóval 4 darab szintet kell beállítanunk, és a közöttük lévő távolsággal egyszerű esetben. Nézzük meg a 2. példát. A második példán egy kis szinteltolás van. Ilyenkor azt kell mérlegelni, hogy külön alaprajzként szeretnénk-e ábrázolni az egyes szinteltolásokat, mert ha külön alaprajzot szeretnénk, akkor érdemes külön szintet is beállítani. Itt félszinteltolást akar lenni a rajzon, tehát itt érdemes külön alaprajzként kezelni. Tehát úgy venném föl itt a szinteket, hogy a földszintünk itt lesz, ugye így készítünk róla egy alaprajzot, fölmegyünk egy fél szinttel föntebb, itt lesz a második. Itt ennek a 2 szint különbségétől függ, de valószínűleg ez így fog működni. A második alaprajzunk. A harmadik szintünk lesz itt. Itt csinálhatjuk őt, vagy akár kivihetjük idáig is az alaprajzi nézetünket, illetve a tetőszinten mindenképpen kell egy átfogó tetőnézetünknek lennie egy szinttel. Tehát itt 4 darab szint lesz beállítva, méghozzá viszonylag alacsonyabb magasságokkal az elején, majd a tetőszintnél lesz egy magasabb szintmagasság. A következő példa már egy kicsit bonyolultabb, hiszen itt a több szint mellett van egy kis szinteltolás is az épületekben. Ilyenkor célszerű a referenciaszintet választani, amikor ugyanis az alaprajzot egy alaprajzon szeretnénk több szintet ábrázolni, és viszonylag kicsi a szinteltolás. Hol vegyük föl az Arigedes szintet, és hol vegyük föl az referencia szintet, ugye melyik legyen? Nálunk az vált be, hogy ahol a lépcső leérkezik, vagy a bejárati szituáció kívánja, ott legyen a 0-0-nk, tehát ott legyen felvéve a Arigedes szint. Tehát jelenleg én a lépcső aljára raknám, ha csak ebből a szituációból indulunk ki, de ez is egy opcionális. Egyelőre ide fogom fölvenni a földszintemet, és ide viszont az első referencia szintet. És ő mindegyik egy alaprajzon fog ábrázolódni, tehát fölmegyünk a második emeletre. Itt lesz a második referencia szint. Ugye ők is egy alaprajzon lesznek ábrázolva. Harmadik szintünk a kis tető följárunk szintje lesz. A negyedik szintünk pedig a tető kibúvónk, az épületünk teteje lesz. És akkor a tető felülnézetet viszont így ábrázolnám.
de esetleg így is lehet. És akkor ő rövidebb. Ő az alternatíva. Mindig van alternatíva, és egyik sem olyan egyértelmű, mint ahogy elsőre gondolná az ember. Lehet, hogy kicsit bonyolultan hat. Nézzük is meg, egy kicsit visszavonom, ami itt történt. Ezt megpróbáljuk most beállítani Archikedbe, hogy nézzük meg, hogy ezt hogy kéne ábrázolnunk. Ahhoz valami egységeket kell adnunk, szóval itt ő lesz a 0,0-nk. Az első referencia szintünk -1 méteren lesz. A második emeletünk lesz 3 méteren. A második referencia szintünk 4 méteren lesz. És akkor fölmegyünk a tetőre. Ugye itt is meghagyjuk a 3 méteres szintmagasságot minimum. Tehát ez minimum 7 méteren kéne, hogy legyen a 0,0-tól. És akkor tetőkibúvónak is hagyunk 3 métert. Szóval 10 méteren leszünk a tetejével. Ezt próbáljuk beállítani az Archikedben. 2 referenciaszintet, illetve 4 rendes szintet. Ctrl+7-tel megnyitjuk a beállításokat, amit szintén elértek itt a szintbeállításoknál. Oldalt, szintek, és akkor jobb klik, szintbeállítások. Jó, és akkor fölveszünk 1, 2, 3, 4 darab szintet, hiszen 4 Archicad szintet határoztunk meg. Szóval 4 szintet fölveszünk. A földszintünk a 0,0, az rendben van. Az első szintünk a 3 méteren van, ugye, itt van 3 méteren. A harmadik szintünk 7 méteren van, tehát itt átírjuk 7 méterre, és akkor automatikusan a szintmagasságokat is változtatja. Illetve nekünk a legfelső szintünk 10 méteren van, őt is átírjuk 10-re, és meg is vagyunk. Ugyanúgy, ha a szintmagasságokat változtatjátok, a magasság is fog változni. Ide bármilyen nevet írhattuk, éppen első emelet, vagy magas földszint, vagy bármi, ami éppen ezt a szintet meghatározza. Nyomunk OK-t, és ilyenkor most beállítjuk még a 2 referencia szintet is. Bemegyünk, hogy beállítások, tehát beállítása referencia szintek. Itt megjelenik, és a referencia szintnek a magasságát tudjuk itt -1-re beállítani, illetve a 2-es referencia szintünk magassága pedig 4 méter lesz. Ez azért jó, hogy ezeket a referencia szinteket beállítjuk, hiszen a falakat, a nyilászárókat ugyanúgy ettől is tudjuk majd méretezni. Tehát hiába egy szinten fog látszódni, például az első emeletünk és az első referencia szintünk egy alaprajzon látszódik, de a falakat tudjuk úgy modellbe állítani, hogy az első referencia szintet vegye kezdésnek, attól tudjuk meghatározni a magasságát, ugyanígy az ablakokkal is, hogy a parapet magasságot az első referencia szinttől írja ki. Ezért nagyon hasznos szerkesztéshez, hogyha fölvesszük ezeket a referencia szinteket, és nem pedig mi próbálunk matekozni a normális Archicad szinttől. Remélem hasznosnak találtátok a videót, iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!